Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Csodálatos hétvégét mindenkinek! Nálunk ez a hét is a kerti munkára esett. El kell végezni a teendőket, 2 diófa, rengeteg levél. Ma jöttünk, holnap este megyünk. Ma pácolok egyet, holnap sütünk. Lényegében meg szeretném nektek mutatni a teljesség igény nélkül, higgyétek, egy fantasztikus kis fokhagymás taját sütünk, fokhagymás mustáros taját. Ennek első nap, a mai nap megmutatom a pácolását, és lényegében itt kipakoltam, hogy másnap mikkel fogunk dolgozni. Rettentő és nagyon-nagyon finom alapanyagok, rettentően egyszerű, bocsánat, ezt szerettem volna mondani, nagyon-nagyon egyszerű alapanyagok, és majd a tálcsára fokozatosan mindent rá fogok halmozni, a húsokat egy kicsit elősütjük, visszapároljuk. Na, mutatom nektek idejébe és sorrendben, hogy történik ez a dolog. Nagyon-nagyon finom ez a kis pecsenye. Elsőképpen, mint említettem, majd pácolunk egyet, annak a pálcát mutatom meg legelsőképpen. Láthattok sertéstalját, kevés mustárt, paradicsomlevet, petrezselymet, nyilván ki sem maradhat belőle, fokhagymát, bugaci erőset, aki szereti az erőset, belepakolja, aki nem, az hagyja ki. Láthattok gyöngyhagymát, apró lilahagymát, nagyon-nagyon szeretjük mind a kettőt, és meglátjátok, fantasztikusan áll majd az ételnek. Láthattok füstölt kenyérszalonnát, csemegeszalonnát, színes borsot, sót, piros paprikát, koriandert, apró mogyoróburgonyát. Itt lényegében annyi lesz a technológia, egy nagyon picit, 8-10 percet előfőzöm, és ezt is majd kinn a tálcsán, a forró zsíradékon, a sült húsos zsíradékon a hagymával át fogom forgatni. Láthattok egy kevés gombát, és azért említettem nektek a teljesség igénye nélkül, mert akinek még van egy kis császárszalonna, kolozsvári szalonna, és egyéb finomság, paradicsom, paprika bele lehet forgatni. Ezt most így készítem el, de mondtam nektek, bármit hozzá lehet pakolni, egy nagyon-nagyon finom étel születik. Mutatom a pácot, és másnap találkozunk. Na, ez azért pár percet még igénybe vesz. Készült ez a nagyon egyszerű pálc, és látjátok, koriandert, színes borsot, sót, édesnemes piros paprikát, mustát és fokhagymát fogok felhasználni hozzá. Ez egy olaj nélküli pálc, be fogom majd csomagolni a húsokat zsírpapírba, bedobom a hűtőbe, egyetlen egy napot ott fognak tartózkodni. Szoktam volt nektek mondani, 3 és 5 fokos hűtő nagyon-nagyon fontos, főleg a nyári időszakban, és egy nap, higgyétek el, tökéletesen elég. Nyilván, aki gondolja, 2-3 napra is be lehet tenni. A hőfokra nagyon-nagyon érdemes odafigyelni. Na, hadd szóljon! Teáskanalat használok, kicsi teáskanál, csésze teáskanál, 2 teáskanál koriander, jöjjön 2 teáskanál színes bors, nagyon szeretjük, és egyelőre ebbe a pillanatban nem is pakolok mást hozzá, elkezdem összezúzni, és folyamatában hozzá fogom tenni majd a fokhagymát, a sót, a mustárt és a piros paprikát, pontosabban az utóbbikat a legeslegvégén. Alaposan törjétek össze. Na, itt 1-2 szem menekül is előlem. Zúzátok össze rendesen, és nézzétek meg, megy a folyamat pillanatok alatt. Meg vagyok az úzással, jól működik az úzda. Nézzétek meg, nagyon-nagyon szépen, egyelőre gorombára törtem, és itt még ugye nincs vége a folyamatnak. Most jön bele a fokhagyma, apróra el fogom vágni, de mielőtt ezt megtenném, épp egy nagyon pici sót hozzá fogok tenni. Legyen mondjuk, és a húsokra való tekintettel teszem ezt már hozzá, 2 teáskanálnyi. Nagyon fontos elmondanom, hogyha úgy gondoljátok, hogy mondjuk 2-3 és akár 4 napos pácot készítetek, akkor ne sózzátok, csak a sütés előtti pillanatban. Nekünk most ez a pác 1 nap, elfér benne, tehát ahogy ti gondoljátok, ez csak egy javaslat. Na, el fogom keverni benne, és elkezdem beleaprítani a fokhagymát. Lényegében azért teszem, pontosabban a sót azért tettem bele, durva szemű só, sokkal-sokkal jobban el tudom majd dolgozni, krémesebb hatást el tudok érni. Ilyen pici apró darabokra belevágom. Utána mehet az úzás. Jön bele az utolsó fokhagyma gerezd. Ismét egy szökevény. Annyit fogok tenni, és látjátok, tényleg apró darabokba beletettem. Annyit fogok tenni, hogy a mozsára kb. 1 percig dolgozom, és gyönyörű szépen krémesre töröm az egészet. Ez a goromba fűszer nekünk már nagyon nagy segítség, ami benne van.
Egyetlen 1 perc alatt végzek is vele. Ha esetleg ilyen nagyobb darabok benne maradnának, az se baj. Én mondjuk nem szeretem, tehát én krémesen össze szoktam törni. És nézzétek meg, ebbe az esetben is nagyon-nagyon szépen alakul. El is készült ez a jóféle kis kenőcsalap, mert hát valamilyen szinten az lesz belőle, mutatom nektek. Nagyon-nagyon szép, krémes az egész, tényleg pillanatok alatt ezt el lehet végezni, és már csak ezért is érdemes venni egy mozsarat, meg sok-sok videóban láthattátok már, nagyon sokat dolgozok vele, vagy esetleg, ha valaki nem szeretne, nyilvánvaló, ezeket a fűszereket akár őrölt formába, vágott goromba formába is meg tudja vásárolni, és akár egy késlappal ellapítva a fokhagymát apróra lehet vágni. Na, én nagyon szeretek ezzel dolgozni, ez a lényeg. Lépjünk tovább. Jöjjön egy kis piros paprika művek, 2 teáskanál a mennyiség, és hozzá fogom tenni ezt a nagyon pici mustárt, bele fogom lapátolni, és nincs más hátra, lényegében el fogom keverni, kész is van a kenőcsünk. Na, ennyi az egész, pár mozdulattal összedolgozom, hozom a húsokat, kikloffoljuk, és be lehet kenni őket. Nézzétek meg, csodálatos. Kár, hogy nem érzitek, de szerintem el tudjátok gondolni. Csodálatos. Jöjjenek a húsik. Foglalkozhatunk a tarjaszeletekkel, amik már magában is gyönyörű, szépek, csodálatosak, nagyon kellemesen ilyen márványosak, imádjuk a tarját, imádjuk a hosszú karajt például. Na most visszatérve, és ismertek engem, nagyon szeretek nejlon között kloffolni. Indokaim a következők, és ezt mindig el szoktam mondani. Megóvjuk a deszka tisztaságát, húsnak a szerkezetét, Szilvikének a ruházatát, és nem utolsó sorban az én ruházatom is teljes mértékben tiszta marad. Egy ilyen sima, hagyományos mélyhűtő zacskót szoktam elvágni, egy nejlon, vastagabb az anyag nyilvánvaló, és ezt akár nem is kell kidobni mosogatógépbe, akár ki is lehet mosni, tehát többször föl lehet használni. Hajtok egyet, a tarjának a kloffolása semmiféleképpen ne legyen hajszálvékony, de azért adjunk neki, mutatom nektek ebbe a pillanatban, hogy én ezt hogy szoktam megápolni, hogy legyen tartása is a húsnak. Na most a tarjáról tudni kell, bárhogy is süssétek, egy nagyon-nagyon picit azért össze fog ugrani, de semmiféleképpen ne hajszálvékonyra verjétek ki. Körülbelül ennyi, odébb lépek, mutatom a másikat is, és itt körülbelül meg is álltam, ennyi az egész, nézzétek meg, hagytam egy nagyon kellemes kis vastag, hát hogy mondjam nektek, egy ilyen 2-3 mm-es nagyságot, vastagságot, ennél jobban semmiféleképpen nem verem ki. Az összes hússal ezt elvégzem, és lényegében utána mind a 2 oldalát egyszerűen be fogom masszírozni ezzel a nagyon finom kenőccsel. Elég az egyik oldalt kikloffolni. Jöhet a második 2 szelet. Kényelmesen ki fogom kloffolni. Jöhet a masszírozás, a húsok bekenése, alapos táplálása, hiszen ebbe a jóféle kis kenősbe fog állni most 1 napig, és tényleg amikor hirtelen kisítjük, ez a nagyon kellemes kis fűszeres réteg rá is fog égni, és egyébként azért nem szabad nagyon sok piros paprikát beletenni, akkor keserni és lehet az ízhatás. Na, fogok egy adagot, és lényegében mind a 2 oldalát az 5 szelet húsnak be fogom kenni, lényegében nem hagyok olyan területet, hogy a nyers hús látszódjon. Alaposan dolgozzátok rá. Így járok el a másik oldalt is, utána jöhet a csomagolás. Nagyon-nagyon kellemes illata van. Öt szelet igen finom tarja egymásra pakolva, és mint említettem nektek, egy zsírpapírt használok. Ebbe fogom becsomagolni pár mozdulattal. El fogom zárni a húsnak az útját, az illatoknak az útját, és még ettől függetlenül hoztam ide magammal egy zacskót. Ugye hát itt alkalmaztunk rendesen fokhagymát, hogy a többi termékre tudjunk figyelni a hűtőben. Na, annyit fogok tenni,
belehelyezem, és lényegében egy-két mozdulattal tényleg teljes mértékben elzárom, így viszem a hűtőbe, és holnap találkozunk, mutatom nektek a továbbiakat, megfőzzük a krumplit, megpucoljuk a jóféle kis pici miniatűr hagymákat. Na, az nem egy 5 perces munka, és lényegében mutatok nektek mindent. Szavaztok, holnap találkozunk. Itt a Husi, ez a lényeg. Szavaztok, szép jó napot, mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk. Elérkezett az idő, a sütés ideje, és még egy nagyon-nagyon pici előkészület természetesen, azt mindjárt megmutatom nektek. Begyújtunk, tápláljuk a lángot természetesen, és Szilvike mutatja nektek, ez a jóféle kis és erős borona tárcsán fogunk sütni. Nagyon pompás megoldás, meglátjátok, és ilyen nagy területen tényleg rengeteg cuccot oda lehet pakolni. Na, jöhet a gyújtogatás. Lizi kutya is itt volt, láttátok? Okos, nagyon okos vagy! Hadd szóljon! Beröffentünk, egy picit tápláljuk a tüzet, majd parazsat készítünk, és jöhet a sütés. Addig meg pár dolgot még megmutatok nektek a konyhába. Na, jó van, azt hittem jönnöm kell újra. Elindul? Elindul. Nagyon patent. Száraz van bőven. Egy tuti kaját készítünk. Ameddig is alakul a parázs, mert hiszen parázsra van szükségünk, nem nyílt lángra, addig van egy pici előkészület még itt a konyhában. Nagyon-nagyon kevés dolog, hiszen láttátok már tegnap azért oda pörköltünk a dolgoknak. Annyi történt, hogy megpucoltuk a kis gyöngyhagymákat, hozzádobtam még 3 gereszt fokhagymát, itt a jóféle kis paprika, ez csak át van mosva. Itt a lila hagyma, de nagyon szeretjük, és meglátjátok, tényleg fantasztikus. Kihoztam a hűtőből a paradicsomot, és lényegében, amit ajánlok nektek sütés előtt mindenféleképpen, a hűtőből legalább egy 2-3 órával előtte vegyétek ki a husit. Gombát átpörgettem, jéghideg víz alatt leszárítottam, petruska megmosva, mindjárt össze fogom vágni, és lényegében a szalonnából, mivel 5-en vagyunk, 5 szeletet le fogok nyesni, picit beírdalom, mehet a tárcsára. Na, és még annyi, föltettük a krumplit, összességében 1 evőkanál sót tettem hozzá, 8-10 percig fogom főzni körülbelül, tehát ezt az időt onnan számolom, amikor fölforr a víz, utána lehűtöm, visszahűtöm, és utána majd a kellő időbe rádobom a tárcsára. Na, hadd szóljon, jöjjön a szalonna, 5-en vagyunk, 5 szeletke, és ezen fogom elindítani a husit. Csúj, de jól néznek ki. Nem sajnáljuk természetesen. Na, itt egy kis kanóc is jutott. Kihúzgáljuk. Annyi a történet. Beírdalom egy nagyon picit. Egy szimpla kakastarét készítek. Ennyi az egész. Azonnal vágom a petrust. Hú, de jó illata van a szalonnának, gyerekek. Áj, és nagyon-nagyon finom. És bőven kijön a zsír belőle, meglátjátok. Ennyi. Vágom a petrust. Petruskáról 1-2 szó, hát legelsőképpen imádom, és ehhez az ételhez látjátok, fantasztikusan illik. Össze fogom csapni, nagyon zsenge a petruska, úgy a szára, úgy a levélzet, egyszer megfogom, és gorombára össze fogom vágni. Sok-sok videóban mutattam nektek. De ha teljes mértékben durvára, gorombára hagyjátok, akkor sincsen semmi baj. Egy 5-6-7-szer átmegyek rajta. Indulhat a buli, indulhat a sütögetés, és látjátok, a tárcsát a helyére emeltem, nem teljes mértékben forrósodott még át, de teljesen mindegy, hát első körben, de azért forró, látjátok, ráhelyezem a szalonnadarabokat, lényegében ki fogom sütni őket, hopp, egy diófalevél, na, ki fogom sütni őket, és amint ez megtörtént, egy nagyon picit el fogom oldalra húzni, és jöhetnek a húsok. Nagyon szépen kisültek a szalonnák, egyet még fordítok rajtuk, nagyon-nagyon pompás. Egy kicsit föl fogom tolni őket, majd a húsok megtartják, és egyszerűen elkezdem beleengedni a tarjákat. Gyönyörű szépen mind a 2 oldalát elő fogom sütni. Csúj, de jól néz ki. Na, ez kb. Egy olyan 3 perc oldalanként. Kiváló. Szalonnákat föl lehet tolni ebbe az esetben ide oldalra. Hadd süljenek. Meg vagyunk az első oldallal, mutatom nektek, fordítom. Egy enyhe kis kérget sütöttem rá, és természetesen
ezt a másik oldalon is meg fogom tenni. Néha meg lehet legezni a húsokat. Nagyon pipec. Másik oldal is kb. Ennyi. 3 perc, nem kell több. Utána jön rá a gomba, és jönnek a hagymák. Tovább is léphetünk. Mutatom a másik oldalát, szépségesek. Na, ebben a helyzetben a nem annyira melegebb területre kihúzom őket. Itt egy nagyon picit pihentetni fogom. Jöjjenek a hagymák, és ebben egy időben belepotyogtatom a gombákat is, és gyönyörű szépen át fogom sütni az egészet. Nem sokára fűszerezünk egy kicsit. Eszméletlen jól néz ki. Na, húsik meg itt pihennek egy kicsit. Ezek a hangok, fantasztikus. Na, hamarosan mutatom. Húsom a borsot ki kéne majd hozni nekem, köszönöm. Ismét tovább léphetünk. Látjátok eddig a cuccot, nagyon-nagyon kellemes. Egy nagyon pici sót teszek rá, 2 csipetnyit. Jöhet rá egy kis színes bors, természetesen illik hozzá. Nagyon penge, állítunk a tekerő, mondtam, hogy elhajítom, és tényleg eljött az idő. Na, azért jön ebből az anyag, tökéletes. Át fogom forgatni. 1-2 gombát már megkóstoltam, nagyon-nagyon pipec. Át fogom forgatni egy nagyon picit. Ebbe a pillanatban rádobom a paprikákat, aki szereti az erőset, nyilvánvaló, és kb. Egyetlen egy percig tovább fogom még sütni. Csuda jól néz ki. És még a parázs is elég nekünk. Teljesen patent. Húsokat meg lehet itt fordítani a szélem. Megvan a nemes pörzsanyag. Nem sokára kerülnek vissza. És nincs hideg. Nincs hideg a pályán. Jöjjön egy falatnyi paradicsompüré. Nem kell sokat beletenni. Körülbelül 1, 2, 3 és 4 evőkanállal teszek bele. Jövök vissza, át fogom pörgetni. És ebbe a pillanatban rádobom az előfőzött krumplit is. Na gyertek! Ezt nézzétek meg! Parázsburgonya. 90%-osan elkészítve. Tehát kell még neki egy nagyon kicsi, és vajpuha lesz. Na, mit szóltok hozzá? Nagyon-nagyon jó kis kaja. Igazi meló utáni étel. Hát ezek után már senki nem fog itthon semmit csinálni, az biztos. Mindenki le fog ülni, az pihen egy jó nagyot. Na, tökéletes. Annyit fogok tenni ebbe a helyzetbe. Nem is én lennék. Adunk egy nagyon-nagyon pici petrezselymet neki. Át fogom ismételten keverni. És nyilván már lehet kóstolni, aki szeretne. Ebbe a helyzetbe adott. Visszakotom a húsokat. Elrendezem nagyjából őket. Bocsánat, húsom. Egy picit eltemetem őket. És épp egy nagyon pici folyadékot teszek alá. Na gyertek takarónak. Ez az. Nagyon pipec. Szalonnák vissza a helyükre. Hozok egy nagyon pici vizet, és körülbelül innentől számítva egy olyan jó 8-10 percig hőkezelem. És teljes mértékben vajpuha lesz a húsi. Elfőzzük a vizet róla természetesen. És
legvésőképpen jöhetnek majd vissza a szalonnák, amikor ez megtörtént. Ezt a nemes pörzsanyagot le lehet vakarni. Nagyon-nagyon bulis. Jó, ennyi. 10 perc múlva találkozunk. Most alakulnak ki az igazi ízek. Itt valamit még elfelejtettem. Még egy kis petrus, amíg van. Nagyon-nagyon penge. Jó, szuper. Jelentem, el is készült az étel. Ezt nézzétek meg, milyen sűrű szaftja lett. Tovább nem is sütöm vissza. Ennyi tökéletes. Jobban is vissza lehetne sütni egyébként, csak akkor ez a szap nem maradna meg. És nézzétek meg, a hús is vaj puha. Mutatom nektek. Egyszerűen valami fantasztikus. Málik szét, porhanyos. Isteni finom lett. Na, azonnal tálalunk. Nézzétek meg, csuda-csuda jól lesz ki. Eszméletlen jó. Nem bírom ki. Nem bírom ki, hogy ne tegyek még rá egy keveset. Bementem, vágtam még egy picit. Ennyi, tálalunk. Szépséges. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a tárcsás végeredményt, és szándékosan mondom ezt, hiszen nem tálaltam ki, így ahogy van, zusammen caklipak behoztam. Nagyon-nagyon jól néz ki, így fogjuk kilapátolni, 5-en vagyunk, 5 személyre, ez tökéletes mennyiség. Mindenki megkapja a kis szalonnáját, a kis tarjadarabját, és látjátok, lehet válogatni gombából, paprikából, krumpliból, és a fantasztikus kovászos uborkából, amit idén is sikerült eltenni. Mind a két receptje fönn van annak is, a krumplis változat, a kenyeres változat, még ebben a pillanatban is érdemes oda tenni, érdemes elkészíteni, vagy akár a csemege uborkát. Hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, próbáljátok ki ezt a kis rögtönzött ételt, tényleg, ami alapanyag van otthon is, úgy gondoljátok, nyugodtan bele lehet pörgetni. Ez az egyveleg nagyon-nagyon finom, kellemes fűszerekkel, a szalonnával, ugye avval kell indítani mindenféleképpen. Akinek nincsen jó egy kis sertészsír, mangalicazsír, libazsír, kacsazsír, teljesen mindegy, pároljátok vissza egy kicsit a húsit, és hát ez lesz a végeredmény. Na, búcsúzom is, hamarosan ismét találkozunk, jövünk ismételten egy finomsággal, és természetesen a tárcsás ételeket is folytatom majd. Szavaztok! Jó étvágyat ehhez a finomsághoz!